Donald társaságában Melaniát más befolyásos személyiségek köreihez is bevezették, tovább erősítve helyét az elit társasági világban. Bár folytatta modellkarrierjét, egyre kevesebb munkát vállalt, mivel egyre inkább Donaldra és kibontakozó kapcsolatukra összpontosított. 1999-ben a címlapokra kerültek Howard Stern műsorában való szereplésükkel, ahol a műsorvezető pikáns kérdéseire válaszoltak. Donald gyakran előtérbe helyezte Melaniát, dicsérve szépségét, bár távol tartotta őt az üzleti ügyeitől, mivel tartott azoktól a problémáktól, amelyek korábban első feleségének bevonása miatt merültek fel. Amikor Donald 1999. októberében bejelentette, hogy indul a Reformpárt elnökjelöltségéért, Melania teljes mértékben támogatta, és a New York Timesnak kijelentette, hogy első hölgyi szerepét hagyományosnak képzelné el, hasonlóan Betty Fordéhoz vagy Jackie Kennedyéhez. Miközben terjedtek a pletykák arról, hogy egy modellből első hölgy lehet, Melania média megjelenése egyre nőtt. Ebben az időszakban Melania az elsők között csatlakozott a Trump Model Managementhez, Donald új modellügynökségéhez. Számos fotózáson vett részt, amelyeket Donald üzleti partnerei szerveztek, köztük a Sports Illustrated fürdőruhás különszámában, ahol egy nagy felfújható bálna mellett pózolt bikiniben. A fotózást Antoine Verglas készítette, Zampoli barátja, és ez nagyban hozzájárult Melania ismertségének növekedéséhez. Röviddel ezután Verglas egy újabb projektet is szervezett, ezúttal Melaniát meztelenül fotózta egy James Bond lányok ihlette esztétikában. 2024. szeptemberében Melania nyilvánosan kijelentette az X-en, hogy büszkén vállalja meztelen modellmunkáit. Donalddal való kapcsolata elősegítette részvételét egy 2000-es GQ megjelenésben is, ahol Donald Boeing 727-es repülőgépén pózolt. Bár Donald szerepét a fotózásban akkoriban nem hozták nyilvánosságra, később egy másik provokatív fotózásban is részt vett, amelyet egy hamis ovális irodában rendeztek meg, tovább építve növekvő nyilvános személyiségét. 2000 elején pletykák kezdtek keringeni arról, hogy Melania és Donald szakítottak, ellentmondásos történetekkel arról, hogy ki kezdeményezte a különválást. A párról készült fotókat és egyéb promóciós anyagokat gyorsan retusálták, hogy tükrözzék ezt a változást. A szakítás ellenére kapcsolatban maradtak, és néhány hónappal később újra összejöttek. 2001-ben Melania zöld kártyát kapott, ezzel biztosítva állandó amerikai tartózkodási jogát. 2002-ben ő és Donald együtt költöztek be a Trump Towerbe, majd 2004-ben Melania először jelent meg Donald műsorában. A The Apprentice-ben, ahol a versenyzők ellátogathattak a penthouse-ukba, és Madame Trump számára modellt álltak. Donald 2004. április 26-án születésnapján kérte meg Melania kezét, közvetlenül azelőtt, hogy elindult a Met Gálára. Úgy döntött, hogy feleségül veszi, mert Melania soha nem gyakorolt rá nyomást a házasság miatt, amit Donald pozitív hatásként értékelt a közelmúltbeli sikereire nézve. Melania pedig habozás nélkül aláírta a házassági szerződést. Nem sokkal az esküvő előtt Párizsba utazott Anna Wintourral és André Leon Talleyvel, hogy kiválassza menyasszonyi ruháját, amely végül egy John Galliano tervezés lett. A ceremóniát megelőző napokban Melania a Vogue címlapján is szerepelt, a ruhában pózolva. 2005. január 22-én Donald és Melania összeházasodtak a floridai Palm Beach-en található Bethesda by the Sea templomban. A fogadást a Mar-a-Lago előcsarnokában tartották, amelyet Melania Preston Bailey segítségével gondosan megtervezett, bár néhány döntést Donaldra hagyott. Azonban visszautasította Donald javaslatát, hogy az eseményt az NBC közvetítse. A vendégek között zenei, sport és televíziós hírességek is jelen voltak. Nővére, Ines volt az egyetlen koszorús lánya. Az esküvő után a Trump házaspár idejét 3 otthonuk között osztotta meg. A New York-i Trump Tower, a New Jersey-i Trump National Golf Club és a floridai Mar-a-Lago között.
Annak érdekében, hogy saját tere legyen, Melania egy személyes spát építtetett a Trump Tower legfelső emeletére. A házaspár inkább egymás mellett élt, mint valódi együttélésben. Donald elismerte, hogy egy kevésbé igényes kapcsolatot részesít előnyben, mert egy hosszú munkanap után nem akart hazamenni és tovább dolgozni a kapcsolaton. Melania elfogadta házasságuk tranzakcionális jellegét, de hangsúlyozta, hogy valóban törődik Donalddal, és elutasította azt a feltételezést, hogy aranyásó lenne, amiért hozzáment. Melania mostoha anyává vált Donald előző házasságaiból született 4 gyermekének. Különösen szoros kapcsolatot alakított ki Tiffanyval, Donald és Marla Maples lányával, aki mindössze 6 éves volt, amikor Melania belépett az életükbe. Melania terhessége hamarosan következett, amely nagy médiafigyelmet kapott, többek között egy második Vogue címlapot, amelyen bikiniben, kerekedő pocakját mutatva szerepelt. Terhességét családja körében töltötte, és felügyelte Barron szobájának építését a Trump Towerben. Amikor Baron William Trump 2006. március 20-án megszületett, Melania odaadó anyai szerepet vállalt és ritkán támaszkodott dadákra. Donald, ahogy azt a kapcsolat elején is jelezte, nem vett részt aktívan Baron mindennapi gondozásában. Melania később kijelentette, hogy ezt helyesnek tartotta, mondván nem akarta, hogy Donald pelenkát cseréljen, vagy ágyba dugja Barront. Barron születése után Melania visszavonult a nyilvánosságtól, és a fiára összpontosított. Bár Donald továbbra is a szupermodellek figyelmének középpontjában állt, ami kényelmetlenül érintette Melaniát, ő látszólag nem volt tudatában a férje állítólagos házasságon kívüli kapcsolatairól. Ahogy beilleszkedett Trump szerepébe, többnyire a reflektorfénytől távol maradt, alkalmanként jótékonysági munkát végzett, és még egy Aflac reklámban is szerepelt. Hivatalosan 2006. július 28-án lett amerikai állampolgár, és később ugyanazzal a lánc migrációs folyamattal támogatta szülei bevándorlását, amelyet férje nyilvánosan bírált. Melania és Baron kettős állampolgársággal rendelkeznek az Egyesült Államokban és Szlovéniában, ahol Baron gyakran tölt időt a nagyszüleivel. Melania jelenléte Donald 2016-os kampányában csendes magabiztosságot sugárzott. Ő volt az, aki végül meggyőzte Donaldot, hogy induljon az elnökválasztáson, mondván, vagy kampányoljon, vagy hagyja abba a beszédet róla. Már a kezdetektől világossá tette, hogy nem hagyja magát rávenni egy aktív kampányszerepre, és csak akkor vett részt eseményeken, amikor ő maga akarta. Az előző elnöki feleségekkel ellentétben viszonylag alacsony profilt tartott fenn, arra hivatkozva, hogy otthon kell maradnia Barronnal. Bár szerepvállalása korlátozott volt, mindennapi élete drámaian megváltozott. Megerősített biztonsági intézkedésekkel és visszafogottabb közösségi média jelenléttel. Noha sokan kételkedtek Donald esélyeiben, Melania továbbra is meg volt győződve arról, hogy nyerni fog, és arra bátorította, hogy kövesse a megérzéseit. Bár nem kedvelte a trágárságait, otthonról szorosan figyelte a közvélemény kutatásokat, és rendszeresen megbeszélte vele a gyűlések után, őszinte visszajelzéseket adva. Modellként szerzett tapasztalata hasznára vált. Mindig készen állt a fotósokra, és nem volt szüksége divattanácsadóra. A nyilvános megítélés ellenére, amely szerint szégyenlős lenne, Melania elutasította ezt a címkét, mondván, hogy olyan emberek terjesztik, akik valójában nem ismerik őt. A kampány PR szempontból értékesnek tartotta őt, hogy emberibb oldalról mutassa be Donaldot, és bevándorlóként hatással legyen a választókra. Bár Melania csak néhány alkalommal jelent meg, kulcsfontosságú államokba utazott, és arra összpontosított, hogy Donald személyes tulajdonságait emelje ki. A színfalak mögött szerepet játszott abban, hogy Mike Pence-et válasszák Donald alelnök jelöltjének, mivel úgy vélte, hogy Pence nem fogja akadályozni a férjét. A kampányt megrázta, amikor egy Ted Cruz-t támogató Super PAC felhasználta Melania egy meztelen fotóját, amely eredetileg a GQ-ban jelent meg,
egy reklámban. A nyilvános felháborodás ellenére Melania áldozatként való megjelenítése enyhítette a kampányra gyakorolt hatást, bár ő maga megalázottnak érezte magát, és 2 hónapig távol maradt a médiától. 2016. júliusában Melania beszéde a Republikánus Nemzeti Konvención vitát váltott ki, miután kiderült, hogy Michelle Obama 2008-as beszédének egy bekezdését plagizálta. Melania személyesen vette a hibát, míg Donald dühös volt a stábjára. Néhány nappal később Meredith McIver, Trump egyik munkatársa vállalta a felelősséget, mondván, félreértés történt, amikor Melania Obama beszédére hivatkozott. A legnagyobb botrány 1 hónappal a választás előtt robbant ki, amikor nyilvánosságra került az Access Hollywood felvétel, amelyen Donald vitatott kijelentéseket tett a nőkről. Melania állítólag dühös volt, és azt mondta Donaldnak, hogy talán ezzel tette kockára a győzelmi esélyeiket. Michael Cohen 2024-es vallomása szerint Melania azt javasolta, hogy a kampány válasza az legyen, hogy a megjegyzéseket öltözői beszédként söprik félre. A felvétel kiszivárgása után távolságot tartott Donaldtól, és visszautasította a megrendezett közös nyilvános megjelenést. Ehelyett saját nyilatkozatot adott ki, hogy megvédje, miközben frusztrációját fejezte ki az irányába áradó részvét miatt. Nem sokkal a felvétel után egy masznis blúzt viselt az egyik elnökjelölti vitán, ami találgatásokhoz vezetett Donald vulgáris kijelentései miatt, amelyek a felvételen hallhatók voltak. A választás napján ideje nagy részét a szüleivel töltötte a Trump Towerben, miközben a család többi tagja a kampányon dolgozott. 2018-as év bővelkedett a drámában. 2018. januárjában botrány robbant ki, amikor azt állították, hogy Donald Trump 2006-ban nem sokkal Melaniával kötött házassága és fiúk születése után viszonyt folytatott a felnőtt filmes Stormy Daniels-szel. A hír kirobbanása után Melania érezhetően visszavonult a nyilvánosságtól, és több közös eseményt is lemondott a férjével, köztük a 2018-as évértékelő beszédet is. Egy korábbi gesztusként úgy döntött, hogy külön érkezik az eseményre. Michael Cohen, aki megszervezte a Daniels elhallgattatására szolgáló kifizetést, később mély megbánását fejezte ki, mondván, hogy Melaniának hazudni volt élete legnagyobb hibája, mert ő ezt nem érdemelte meg. A következő hónapban egy újabb, ugyancsak 2006-os viszony került nyilvánosságra, ezúttal a modell Karen McDougall-al, ami tovább fokozta Melania kellemetlenségét. Számára a nyilvános megaláztatás volt a legfájdalmasabb. 2018 áprilisában Melaniánál vesebetegséget diagnosztizáltak, amit szinte mindenki előtt titokban tartott a szűk családi körön kívül. Május 14-én a Walter Reed Nemzeti Katonai Orvosi Központban kezdte meg kezelését, ahol embolizációt végeztek rajta az állapot kezelése érdekében. Bár a férje mellette akart lenni, jelenléte a média figyelmét a betegsége felé irányította volna. 5 napig maradt a kórházban, ami hamis pletykákat és összeesküvés elméleteket indított el egy esetleges plasztikai műtéttel kapcsolatban. A találgatások ellenére június elejéig távol maradt a nyilvánosságtól, amikor Donald Trump felfedte, hogy a műtét súlyosabb volt, mint amit eredetileg nyilvánosságra hoztak. 2018 közepére Melania hangulata jelentősen javult. Részben egy felülvizsgált házassági szerződésnek köszönhetően, amely biztosította Barron kedvező örökségét. First Ladyként betöltött szerepe súlyt adott neki a tárgyalások során. A hónapokig tartó megpróbáltatások után Melania kedvező média visszhangot kapott a fehér egyedi készítésű kalapért, amelyet Emmanuel Macron, francia elnök látogatásán viselt. 2018. augusztusában szülei megkapták az amerikai állampolgárságot, ami kritikákat váltott ki, mivel rávilágított Donald Trump állítólagos képmutatására, nyilvánosan ellenezte azt a láncmigrációs folyamatot, amely éppen lehetővé tette számukra az állampolgárság megszerzését. 2018. októberében Melania önálló afrikai körútra indult, amely során ellátogatott Gánába,
Malawiba, Kenyába és Egyiptomba. Az út során a gyermekek jólétére összpontosított, iskolákat, árvaházakat és kórházakat keresett fel, és népszerűsítette az USA Nemzetközi Fejlesztési Ügynökségének segélyprogramjait, annak ellenére, hogy férje csökkenteni akarta a finanszírozásukat. Utazását azonban kritika is érte öltözködési választásai miatt, különösen nagy felháborodást váltott ki a Kenyában viselt gyarmatosító stílusú sisak. Melania a kritikákra reagálva elutasította a botrányt, és arra kérte az embereket, hogy inkább a tetteire, ne pedig a ruháira figyeljenek. A körút megítélése tovább romlott, amikor egy interjúban azt mondta, hogy ő a világ legzaklatottabb embere. A színfalak mögött feszültség alakult ki Melania csapata és Mira Ricardel, a nemzetbiztonsági tanácsadó helyettes között. A konfliktus akkor kezdődött, amikor Ricardel egyik munkatársát nem engedték fel Melania repülőgépére, hogy helyet biztosítsanak egy újságírónak az afrikai körút során. Ez teljes szakításhoz vezetett a két tábor között. Miután Ricardel azzal vádolta Melania stábját, hogy kínos helyzetbe hozták a Fehér Házat, Melania kétszer is panaszkodott Donald Trumpnak, de kezdetben nem történt intézkedés. Példátlan lépésként az első hölgy irodája nyilvánosan kérte Ricardel elbocsátását. A közlemény sokkolta az adminisztrációt, amelyet előzetesen nem tájékoztattak, és Ricardelt másnap menesztették. A feszültség tovább nőtt, amikor Ivanka Trump hasonló afrikai utat tett, amit Melania úgy érzett, hogy beavatkozás az első hölgy szerepébe. Kimmel humoros megközelítése Trumpról, Melaniáról és a 2024-es amerikai elnökválasztásról 2024 elején, amikor más késő esti műsorvezetők szabadságon voltak, Jimmy Kimmel megragadta az alkalmat, hogy beszéljen Donald Trump legújabb pénzügyi problémáiról és egyre kétségbeesettebb törekvéséről arra, hogy mentességet szerezzen, miközben a 2024-es elnökválasztásra készül. Ez a választás Trump előző, viharos elnöksége után érkezik, és amelyet egy megosztott republikánus párt jellemez, több kihívóval, akik már időközben visszaléptek. Trump ellentmondásos múltja és folyamatban lévő jogi ügyei tovább bonyolítják jelöltségét. A Jimmy Kimmel Live műsorában Kimmel a műsort a márciusi őrületre, az országot lázba hozó kosárlabda bajnokságra utalva nyitotta, tréfálkozva így: a reményem az, hogy minden őrületet márciusra időzítünk, hogy novemberre semmi ne maradjon. Ez a könnyed megjegyzés szolgált átvezetésként Trump dilemmájához. Kimmel ezután felhívta a figyelmet Trump küzdelmére, hogy előteremtse a $454 millió óvadékot, amelyet egy New York-i bírósági ítélet írt elő a hozzá és családjához köthető kétes üzleti gyakorlatok miatt. Az igazi vesztesít Melania. Lehet, hogy a végén a semminek is csak a felét kapja meg abból, amilyen most van, mondta Kimmel. Ezután egy még csípősebb megjegyzést tett: ha most úgy gondolja, hogy utálja őt, várja meg, amíg szegény lesz. Trump pénzügyi gondjai ellenére Kimmel megjegyezte, hogy a kifogásai gazdagabbak, mint valaha, miközben ügyvédei kétségbeesetten fellebbeznek a legfelsőbb bírósághoz elnöki mentességért. Humoros fordulatként azt javasolta, hogy Trump keressen immunitást a klamídia ellen is, csak a biztonság kedvéért. Trump meggyőződése, miszerint egy elnöknek nem kellene felelnie a hivatali ideje alatt elkövetett bűncselekményekért, jogi csapata által is támogatást kap, amely szerint a mentesség megtagadása súlyos következményekkel járhat a jövőbeli elnökökre nézve. Kimmel így viccelt: kiderült, hogy az a fickó, aki Billynek azzal dicsekedett, hogy azt csinálhat, amit akar, most tényleg azt gondolja, hogy azt csinálhat, amit akar. Kimmel kétségét fejezte ki Trump állításainak érvényességével kapcsolatban, kijelentve: semmi ok nincs arra, hogy egyáltalán meghallgassák ezt az ügyet. Rámutatott, hogy Trump azért nem érti a mentesség valódi erejét, mert azt át kellett volna ruháznia azokra, akik körülötte vannak, amit Kimmel humorosan varázslói erőnek nevezett. Majd hozzátette:
De ha valaki buta és arrogáns, akkor végül saját maga követi el a hibákat. Kimmel ezután így tréfált. Ha Donald Trump immunitást akar, igyon hipóvizet, ahogy nekünk is mondta, amikor immunitást akartunk, utalva Trump hírhedt javaslatára a pandémia idején. Ugyanebben a hétben Trump több új államban is megszerezte a republikánus szavazatokat, bár nem olyan fölénnyel, mint ami ennek mutatja, mivel sok választó továbbra is olyan kihívókat támogatott, akik már visszaléptek a versenyből. Kimmel viccelődött. Biztos vagyok benne, hogy Ron DeSantis-t karácsonykor majdnem megfojtotta egy húsgombóc, kifigurázva a republikánus mezőny állapotát. Végül Kimmel egy friss boldogságfelmérésről beszélt, amely szerint Amerika a 23. helyen áll a boldogság rangsorában, épp egy hellyel Németország előtt. Így panaszkodott. Nem meglepő, hogy az amerikaiak depressziósak. A közelgő választás kapcsán így tréfált. Egy dinoszaurusz és egy orangután közül kell majd választanunk. Kiemelve, mennyire lehangolóak a kilátások. Melania Trump vajon részt vesz-e a következő elnökjelölti vitán, miután az elsőt kihagyta? Az egykori First Lady jelenléte bizonytalan a közelgő vitán férje, Donald Trump és a jelenlegi alelnök Kamala Harris között, különösen mivel az első elnöki vitát kihagyta, és a kampány alatt is csak kevés nyilvános megjelenést tett. Melania politikai szerepvállalása rendszertelen volt, ami kérdéseket vet fel jelenlegi álláspontjáról. Július 18-án Melania Trump részt vett a republikánus nemzeti konvención, hogy támogassa férje jelöltségi beszédét, de nem szólalt fel a közönség előtt, ezzel megszakítva a korábbi First Lady-k hagyományos szerepét, akik általában beszédet mondanak az ilyen eseményeken. Korábban, május 17-én csatlakozott Donald Trumphoz fiúk, Barron floridai középiskolai diplomaosztóján, amely Trump bírósági eljárásai miatt kapott szabadnapjával esett egybe. Április 6-án Melania részt vett egy Trump újraválasztási kampányát támogató adománygyűjtő eseményen, amely állítólag 50,5 millió dollárt hozott, de nem tett semmilyen nyilvános megjegyzést. Márciusban, amikor Trump egy Palm Beach-i szavazóhelyiségből távozott, Melania annyit mondott az újságíróknak, hogy maradjanak figyelmesek visszatérésével kapcsolatban, ez arra utalt, hogy talán újra aktívabban jelenik meg a kampányban. Melania 2023. december 15-én szintén megjelent egy washingtoni honosítási ünnepségen, ahol néhány szót intézett 25 új amerikai állampolgárhoz. Ez számára is jelentős pillanat volt, 17 évvel saját honosítása után. Támogatása azonban továbbra is következetlen maradt. 2023. novemberében az összes élő volt First Lady mellett tűnt fel Rosalynn Carter temetésén, ám néhány nappal később, 2023. Április 11-én, miután Donald Trumpot több hallgatási díjakkal kapcsolatos vádpontban is megindították, Melania irodája egy rejtélyes közleményt adott ki, amely azt sugallta, hogy a média félreértelmezte a nézeteit különböző ügyekben. Ez talán arra utalt, hogy frusztrált férje jogi problémái miatt. Melania ezen kívül részt vett magánjellegű politikai eseményeken is, például egy 2022. decemberi kaliforniai úton, ahol a Log Cabin Republicans által szervezett rendezvényeken jelent meg. Ezekért jelentős összegeket kapott, többek között $250,000 egy beszédvállalásért. A CNN arról is beszámolt, hogy 2024. áprilisában egy újabb eseményért $237,500 fizettek neki ugyanettől a csoporttól, jól lehet a szervezet elnöke azt állította, hogy nem fizetett neki. Ezek a kifizetések etikai kérdéseket vetnek fel, főként azért, mert a jelöltek házastársainak fizetett nyilvános szereplések nem számítanak általános gyakorlatnak. Bár Melania nyilvánosan csendben maradt férje jogi ügyeivel kapcsolatban, továbbra is szoros kapcsolatot ápol fiával, szüleivel és néhány régi barátjával. A családhoz közel álló források szerint ezeket a ritka nyilvános megjelenéseket nem szabad sem nézeteltérésként, sem közönyként értelmezni.
Ezzel szemben Donald Trump fiai, Eric Trump és Donald Trump Jr. aktívan védelmezik apjukat a nyilvánosság előtt, míg Ivanka Trump és Jared Kushner, akik az előző kormányzati ciklusban nagyon is jelen voltak, eltávolodtak a jelenlegi kampánytól. Trump első vádemelése után Ivanka kifejezte, mennyire fájdalmas számára apja helyzete és az ország állapota, hangsúlyozva, hogy most a családjára koncentrál, nem pedig politikai ambícióira. Ahogy Melania férje kampányában és a nyilvános életben betöltött szerepét igyekszik egyensúlyozni, tettei azt sugallják, hogy finoman próbál lavírozni személyes érdekei és családi lojalitása között. Hogy a közelgő vitákban jelentősebb szerepet vállal-e, még kérdéses, ám korlátozott nyilvános jelenléte továbbra is felveti, mennyire lehet befolyásos Trump politikai jövőjében. Melania Trump megkérdőjelezi a Trump elleni merényletkísérlet körülményeit, közelgő igazságfeltárást sejtett. Melania kétségeket fogalmaz meg a férje, Donald Trump volt elnök elleni merényletkísérlet hivatalos narratíváival kapcsolatban, kijelentve, hogy meg kell tudnunk az igazságot, és hangsúlyozva, hogy ebben a történetben biztosan több van. Egy új videóban, amelyet közösségi oldalán tett közzé, a 2024. július 13-án Pennsylvániában történt lövöldözést, amely egy halálos áldozatot követelt és férjét fülén megsebesítette, szörnyű és megrázó élményként írta le. Most pedig az esemény körüli csend nyomasztóvá vált, mondta. Nem tudom nem feltenni a kérdést, miért nem állították meg a lövöldözőt a beszéd előtt. Ebben a történetben biztosan több van, és meg kell tudnunk az igazságot. A 20 éves támadó egy közeli tetőről több lövést is leadott, mielőtt a rendvédelmi szervek lelőtték. Ez az első alkalom, hogy Melania Trump kamerák előtt beszélt a lövöldözésről. Az incidens után egy hosszú közleményben fejezte ki háláját a titkosszolgálatnak és a rendfenntartóknak, amiért megvédték a férjét, miközben arra buzdította az amerikaiakat, hogy emelkedjenek a gyűlölet fölé. Nyilatkozatában így fogalmazott: Amerika, édes nemzetünk szövete szétszakadt, de bátorságunknak és józanságunknak kell felemelkednie, hogy újra egyesítsen bennünket. Melania legutóbbi megjegyzései, a lövöldöző személye és maga a támadás körül keringő összeesküvés elméletek és félretájékoztatás közepette hangzottak el. A szövetségi nyomozók továbbra is vizsgálják az elkövető múltját és online tevékenységét, ám egyértelmű indítékot még nem sikerült megállapítani. A lövöldözést követően a kongresszus vizsgálatot indított a kommunikációs és biztonsági hibák miatt, amelyek lehetővé tették, hogy a támadó egy közeli tetőről több lövést adjon le arra a színpadra, ahol Trump beszédet tartott. Mike Kelly képviselő, aki a képviselőház kétpárti munkacsoportját vezeti az incidens kivizsgálására, a következő hetekben tervezi megtartani az első nyilvános meghallgatást az eredményeikről. Egy rövid videóban Melania a 2020-as választásokra is utalt, amelyet a férje elveszített, valamint az Egyesült Államokban zajló szólásszabadság kérdésére. A 2020-as választások eredménye örökre megváltoztatta az életünket. Hatással volt az életminőségünkre, az élelmiszerek és az üzemanyag árára, a biztonságra, sőt még a geopolitikai helyzetre is, mondta. Amerika ma megosztottabb, mint valaha. Egyre világosabb, hogy jelentős kihívások fenyegetik a szólásszabadságot, amit jól mutatnak a férjem elhallgattatására irányuló erőfeszítések. Bár nem teljesen világos, mire gondolt pontosan, Donald Trump jelenleg részleges hallgatási tilalom alatt áll a Manhattanben zajló hallgatási pénzekkel kapcsolatos perében. Emellett Melania Trump gőzerővel népszerűsíti hamarosan megjelenő memoárját, Melania címmel, amelyet a Skyhorse Publishing jelentett meg október 8-án. A könyv részletesen bemutatja szlovén gyermekkorát, a divatvilágban megtett útját és a Donald Trumpal való véletlen találkozását, azt a sorsdöntő pillanatot, amely örökre megváltoztatta az életét.
A memoárjáról szóló videójában az írás folyamatát mélyen személyes és elmélkedő utazásként írta le. Azt is hozzátette, magánemberként, akit gyakran értek nyilvános bírálatok és félreértelmezések, felelősséget érzek az igazság tisztázása iránt. Fontosnak tartom, hogy megosszam a nézőpontomat, az igazságot. Eközben egy volt Trump tanácsadó állítja, Melania Trump valójában Kamala Harris győzelmét szeretné. 2024. szeptember 1-én Anthony Scaramucci, a Fehérház volt kommunikációs igazgatója meglepő kijelentést tett. Szerinte Melania Trump jobban örülne Kamala Harris esetleges győzelmének, mint maga Scaramucci. Anthony Scaramucci, akit The Mooch néven is ismernek, amerikai pénzügyi szakember, aki mindössze 11 napig töltötte be a Fehérház kommunikációs igazgatói posztját. 2017. július 21-től július 31-ig. Néhány nappal a kinevezése után Scaramucci egy súlyos sajtóbotrány középpontjába került, ami arra késztette Donald Trump elnököt, hogy július 31-én elbocsássa. Az új kabinetfőnök John Kelly állítólag megkérdőjelezte Scaramucci hitelességét, ami hozzájárult a döntéshez. Donald Trump ezzel szemben következetesen visszautasította Scaramucci állításait róla és Melaniáról, azt sugallva, hogy Scaramucci egyszerűen keserű és bosszúvágyó. A Midas Touch podcastben Scaramucci, visszatekintve rendkívül rövid időszakára a Trump adminisztrációban, azt mondta, hogy bár maga is Kamala Harris alelnököt támogatja a közelgő novemberi választáson, Melania Harris iránti támogatása még az övét is felülmúlhatja. Tréfásan hozzátette, mert utálja őt, utalva arra, hogy Melania milyen érzéseket táplál Donald Trump iránt. Scaramucci megjegyzései olyan időszakban hangzottak el, amikor Melania Trump szinte teljesen távol tartja magát férje 2024-es kampányától. Néhány adománygyűjtő eseménytől és ritka megszólalástól eltekintve, köztük attól a nyilatkozattól, amelyet a Trump elleni merényletkísérlet után tett közzé, az egykori First Lady a nyilvánosság peremére húzódott. Talán Melania Trump, ő az egyetlen ember, aki eszembe jut, mert utálja Trumpot, mondta Scaramucci Ben Meiselasnak, azt állítva, hogy Melania annyira szeretné Kamala Harris beköltözését a Fehérházba, hogy az még az ő támogatását is meghaladná. Azt sugallta, hogy Melania férje iránti ellenszenve olyan mély, hogy mostanra mérceként szolgál mások érzelmeinek megítéléséhez. Ironikusan hozzátette, hogy Meiselas és felesége egy kicsit engedékenyebbek Trumpal Melaniánál. A feleségem annyira utálja Trumpot, mint Melania, folytatta Scaramucci, majd hozzátette, és csak egyetlen embert ismerek, aki még nála is jobban gyűlöli, Milley tábornokot. Ő az egyetlen férfi, akiben nagyobb ellenszenvet láttam, mint Melaniában. Ezzel párhuzamosan Melania Trump nyíltan vállalja egykori meztelen modell karrierjét. Nemrégiben egy videót tett közzé a közösségi médiában, amelyben megvédi élete ezen fejezetét, miközben közelgő könyvét is népszerűsíti. Az X-en ezt kérdezte. Miért védem büszkén a meztelen modellmunkámat? Az igazi kérdés az, miért döntöttek úgy a médiák, hogy vizsgálat alá veszik az emberi forma ünneplését egy divatfotózás alkalmával? Folytatásként arról elmélkedett, hogy a közönség képes-e még felismerni az emberi test szépségét. Az idők kezdete óta a legnagyobb művészek tisztelték az emberi alakot, érzelmet és csodálatot keltve. Emlékeztetett. Majd így zárta gondolatait. Tisztelnünk kellene a testünket, és megőrizni azt az időtlen hagyományt, amely az művészetet a személyes kifejezés hatalmas eszközévé teszi. Az egykori First Lady szóvivője nem kívánta pontosítani, milyen média visszhangra célzott Melania, és azt sem, hogy korábbi fotói újra előkerültek-e. Meztelen modellmúltja már a 2016-os elnökválasztási kampányban is központi témává vált, amikor a New York Post több 1995-ben készült felvételt tett közzé egy ma már megszűnt francia férfi magazinhoz készült fotósorozatból. Ezek a képek, amelyek korábban nem voltak elérhetők online,
Egy provokatív címlap szöveggel jelentek meg. A tekintetek irodája. Akkoriban Donald Trump azonnal védelmébe vette, hangsúlyozva, hogy a fotók még a találkozásuk előtt készültek, és hogy az efféle munka gyakori és igen népszerű volt az európai magazinvilágban. Egy másik felvétel, amely a brit GQ 2000-es címlapjára készült, Melaniát mutatta meztelenül Trump magánrepülőjén pózolva. Ez a kép is újra felbukkant a kampány során. Egy évvel a fotósorozat megjelenése után Melania megszerezte az Egyesült Államokban a legális tartózkodási státuszt a rangos EB1 programon keresztül, amint arról a Washington Post beszámolt. Ezzel zárul a 54 éves Melania Trump vallomásainak elemzése, olyan vallomásoké, amelyek óhatatlanul újraélesztették a régi vitákat. Önök hogyan reagálnak az ő múltbeli modell karrierjére vonatkozó nézeteire? Ha tetszett ez a videó, ne felejtsenek el lájkolni, feliratkozni és bekapcsolni a csengőt, hogy ne maradjanak le a következő frissítésekről. Melania Trumpot, az Egyesült Államok egykori First Ladyjét hosszú ideje övezi a kíváncsiság és a találgatás. Visszafogott fellépéséről és elegáns nyilvános megjelenéseiről ismert, gyakran tartott távolságot a férjét, Donald Trumpot körülvevő médiavihartól, mintha egyfajta rejtélyes fal választaná el a nyilvánosságtól. Most, 54 évesen Melania végre elismerte azt, amiről oly sokan évek óta suttogtak, és olyan részleteket tárt fel életéről és kapcsolatáról, amelyekre senki sem számított. Vallomása nagy visszhangot váltott ki, és sokaknak eszébe jutott Jimmy Kimmel humoros megjegyzése is. Ha most úgy gondolja, hogy utálja, várja meg, amíg szegény lesz. De mielőtt belevágnánk a részletekbe, kattintson a tetszik gombra, és iratkozzon fel, hogy ne maradjon le a legfelkapottabb hírességek kevéssé ismert történeteiről. Hogyan hódította meg Melania Trump Donald szívét? Mindössze 16 éves volt, amikor a szlovén divatfotós Stén Gyerko felfedezte egy iskolai divat bemutató után. Bár eredetileg nem modellnek, hanem divattervezőnek készült, Melania végül elkezdett elvállalni modellmunkákat, és felvette a Melania Knaus művésznevet. Hamarosan egész Európát bejárta modell megbízások után kutatva, és eltávolodott a legtöbb szlovén ismerősétől, néhány közeli rokont leszámítva. 1992-ben második helyet szerzett a Jana magazin Look of the Year versenyén, amely nemzetközi modellszerződést ígért a legjobb résztvevőknek. Miután aláírta a milánói RVR rekláme ügynökséggel, néhány hónappal később továbbált, hogy jobb lehetőségeket keressen. Az ezt követő években Melania bejárta egész Európát, különféle modellmunkákat vállalva, köztük egyet, amelyben az Egyesült Államok első női elnökét alakította. Fiatal éveiben Párizs lett az otthona, ahol a modell Victoria Silvstedttel osztozott egy lakáson. Ebben az időszakban ismerkedett meg Paolo Zampolival, a Metropolitan Models társtulajdonosával és későbbi férje Donald Trump barátjával. Zampoli ösztönözte Melaniát, hogy költözzön New Yorkba, és felajánlotta, hogy képviseli őt az Egyesült Államokban. 1998. szeptemberében Melania találkozott az ingatlanmágnás Donald Trumpal, akit Paolo Zampoli mutatott be neki egy partin. Bár Donald egy társasággal, Selina Midelfarttal érkezett, mégis elkérte Melania telefonszámát. Melania visszautasította, ragaszkodva ahhoz, hogy inkább Donald adja meg a saját számát. Donald jól vette az akadályt. Nem egy egyszerű irodai vonalat adott, hanem több személyes elérhetőséget is. Ez pedig mély benyomást tett Melaniára. Később elmagyarázta, ha ő adta volna meg a saját számát, akkor csak egy lett volna a nők közül, akik őt hívogatják. Bár sokan feltételezik, hogy a találkozó a Kit Kat klubban történt, az esemény pontos helye és ideje továbbra is bizonytalan. Egy hét elteltével Melania felhívta Donaldot, és sor került az első randevújukra. Tudatosan tartotta a távolságot, megértve, hogy ezzel még jobban felkelti az érdeklődését.
Érdekesség, hogy Donald személyisége, kora és megjelenése nagyon hasonlított az apjáéra, Victoréra, ami talán elmélyítette kettőjük kapcsolatát. Kapcsolatuk kezdetén Melania hozzáfért Donald Trump könyvéhez, The Art of the Comebackhez, amelyben Donald részletesen kifejtette, milyen elvárásai vannak egy párkapcsolattal szemben. Melania nyilvános megítélése nem sokkal kapcsolatuk kezdete után változni kezdett. Szeptember 8-án szokatlan sajtótájékoztatót tartott, ahol modell karrierjét dicsérte, azt állítva, hogy világszerte ismert, és a világ 50 legjobban fizetett modellje közé tartozik. Azt is sejtetni engedte, hogy hamarosan szerepet kap Mickey Rourke oldalán egy filmben, ám az újságírók nehezen tudták ellenőrizni állításait. Ez a hirtelen figyelem valószínűleg egy kudarcba fulladt cigarettareklám kampány előtt tett kísérlet volt arra, hogy növelje a saját ismertségét. Habituálisan csendes és profi viselkedése ellenére ez a pillanat Melania egyik ritka, feltűnő fellépésének számított. Kapcsolatuk pontos kezdete továbbra is vita tárgya. Donald és Melania gyakran állították, hogy a New York-i divathéten találkoztak nem sokkal a sajtótájékoztató után, ám iparági benfentesek és a biográfus Mary Jordan szerint már korábban is kapcsolatban lehettek. Korai kapcsolatuk azonban viharos volt. Rövid időre szakítottak, amikor Melania rajta kapta Donald korábbi barátnőjét, Kyungot, amint épp elhagyta a Trump Towert, ám nem sokkal később kibékültek. Donald oldalán Melania előtt új ajtók nyíltak meg, és olyan hírnévvel, illetve lehetőségekkel szembesült, amelyek korábban elérhetetlenek voltak számára. Októberben még egy gálán is részt vett, ahol találkozott a Kennedy család tagjaival, köztük Jacqueline Kennedy gyermekeivel, akiket ő és édesanyja mindig is csodáltak.